23 óra alatt volt a menny királysága, a pokol és Jézus visszajövetele, bemutatva egy ekvadori fiatal lánynak, akit Angelikának hívnak. Beszámol Jézusról, aki sírt a tömegesen elveszett lelkek miatt, a világ miatt, aki őt visszautasította. Továbbá egy felkészületlen egyházról, emberekről, akik abba hagyták, hogy bizonságot tegyenek Jézusról, és a szórakoztató iparról, ami még a gyerekeket is az ördöghöz húzza. Arról is beszámol, hogy az általunk felmagasztalt kulturális személyek a pokolban szenvednek, énekesek, művészek, sőt egy pápa is. Angelikának a menny is meg volt mutatva, hogy ott minden milyen csodálatosan elő van készítve. Egy hely, ahol nincs semmi gonosz. Bár Jézus az övéiért jön vissza, mégis sokan nincsenek felkészülve, és itt maradnak egy széteső világban. Máxima Zambrano a nevem, és a Casa de Oración gyülekezetbe járunk, El Empalméban. 15 napig böjtöltünk, és az Úrhoz kiáltottunk. A leányom Angelika is velünk tartott. A 15 napos böjt alatt egy olyan állapotba kerültem, hogy természet fölötti dolgokat láthattam, amiket azelőtt soha. Imádkoztunk, böjtöltünk, Istenhez kiáltottunk, és vártuk, hogy ő szólni fog hozzánk. Az Úr bátorított minket, mert a kísértések miatt többször abba akartuk hagyni. De Isten megsegített, és a Jeremiás 33:3-at adta. Kiálts hozzám, és én megfelelek, és nagy dolgokat mondok neked, és megfoghatatlanokat, melyeket nem tudsz. Lányom is kifejezetten egy válaszért könyörgött az Úrhoz, amit akkor én még nem tudtam. Angelika Zambránónak hívnak. 18 éves vagyok, és a José María Velasco Ibarra Egyetemen tanulok, itt Ecuadorban. 12 éves koromban fogadtam be Jézust, de mivel egy barátom sem hívő, így furcsán éreztem magam velük. De eltávolodtam az Úrtól, és egy gonosz és rossz életvitelbe kezdtem. Aztán a 15. szülinapomon újra kibékültem Istennel, de még kételkedtem. Azt mondja a Biblia a Jakab 1:8-ban, a kétszívű, minden útjában állhatatlan ember. Én is ilyen lány voltam, apum is mondta, hogy nem muszáj, hogy olyan legyek, mert helytelen ez. De én így feleltem, ilyen vagyok, és ilyen akarok maradni, senki sem mondhatja meg nekem, hogy milyen legyek, vagy hogyan öltözzek és viselkedjek. Ő meg ezt mondta, Isten foglalkozni fog veled, és meg fog téged változtatni. A 17. szülinapomon közelebb kerültem az Úrhoz. Április 28-án hozzámentem, és így szóltam. Uram, annyira rosszul érzem magam, tudom, hogy bűnös vagyok. Akkor elmeséltem neki, hogyan is érzek. Azt akarom, hogy felírd a nevem az élet könyvébe, és gyermekeddé fogadj. Bűnbánatot tartottam, és visszaadtam az életemet az Úrnak, és így folytattam. Uram, változtass meg! Teljes szívvel kiáltottam, könyörögtem az Úrnak, hogy változtasson meg engem, de ahogy az idő múlt, nem éreztem a változást. A Bibliát is olvasni kezdtem, és imádkoztam, ez volt az egyetlen változás az életemben. Aztán augusztusban egy 15 napos böjtre voltam meghívva. Eldöntöttem, hogy én is részt veszek benne, de a böjt előtt még így szóltam. Uram, azt szeretném, ha most foglalkoznál velem. A böjt alatt szólt az Úr majdnem mindenkihez rajtam kívül. Ez olyan volt, mintha az Úr nem látott volna engem, és ez nagyon fájt. Így imádkoztam. Uram, nem akarsz velem foglalkozni? Majd így folytattam. Uram, szeretsz engem? Itt vagy velem? Miért nem szólsz hozzám is, mint a többiekhez? Mindenkinek olyan sok mindent mondasz, csak nekem nem. Így jelet kértem tőle, hogy velem van-e. Akkor kaptam azt az igét, Jeremiás 33:3-ból.
Kiálts hozzám, és megfelelek, és nagy dolgokat mondok neked, és megfoghatatlanokat, melyeket nem tudsz. Majd megkérdeztem, Uram, éppen hozzám szóltál? Mert én az ő hangját hallottam, és láttam a szemem előtt a betűket, amint a Jeremiás 33-ban azok le vannak írva. Ez nekem szól, Uram, de megtartottam magamban, mi alatt mások bizonyságot tettek arról, amit az Úr nekik mondott és mutatott. Kiálts hozzám, azt jelenti, hogy imádkozzam. De mit jelent az, hogy nagy és felfoghatatlan dolgok? Gondoltam, ez a menny és a pokol lehet. Akkor így szóltam. Uram, mutasd meg nekem a mennyet. De a poklot ne, mert hallottam róla, hogy ez nagyon szörnyű hely. Aztán szívből imádkoztam. Uram, ha ez a te akaratod, hogy megmutasd azt, amit meg kell, hogy mutass, akkor tedd azt, de előtte változtass meg, mert különbséget akarok magamban tapasztalni, más akarok lenni. Amikor a böjtöt befejeztük, próbákon és nehézségeken mentünk keresztül. Többször gyengének éreztem magam. Jó barátok lettünk, a Szent Szellem a legjobb barátunk, így szóltam hozzá. Uram, te vagy a legjobb barátom, jobban meg akarlak ismerni. Minden gondolatomat megosztottam vele. Augusztus végéig imádkoztam, és novemberben Isten egy szolgája jött el hozzánk. Ezt mondta, Isten áldjon meg, mire én, ámen. Így folytatta. Isten üzenetét számodra jöttem átadni. Fel kell, hogy készülj, mert Isten nagy és kimondhatatlan dolgokat akar neked mutatni. A menny és a pokol lesz megmutatva neked. Mert te a Jeremiás 33:3 ige miatt imádkoztál. Megkérdeztem, hogy honnan tud róla, hiszen én senkinek nem meséltem erről. Hamarosan elkezdtünk imádkozni. Néhány atyafi a gyülekezetből is velünk tartott. Az ima alatt természetfeletti dolgok történtek, és láttam, amint a mennyország megnyílik. És mondtam is, látom a mennyet megnyílva, és 2 angyal jött le fentről, csodálatos szárnyakkal, fénylettek, és úgy tűnt, mintha átlátszó aranyból lennének. A sarujuk kristály, és szent köntösük volt. Megkérdeztem, hogy miért vannak itt. Mosolyogtak, és azt felelték, hogy azért jöttek, hogy elvégezzék a feladatukat. Neked a mennybe és a pokolba kell látogatnod, és addig nem megyünk el, amíg ez nem teljesedik be. De én csak a mennyet akarom felkeresni, a poklot nem. Ők csak mosolyogtak, nem mondtak semmit, és ott maradtak. Amikor az imádkozással végeztünk, még mindig láttam őket. A Szent Szellemet is láttam. Ő a legjobb barátom, szent és mindentudó. Fénylő és átlátszó egyszerre, és csillogó arculata van. Láttam a mosolyát és szeretettel teljes tekintetét. Alig tudom elmagyarázni, mert sokkal szebb volt, mint az angyalok, akiknek egyedi külsejük volt, de a Szent Szellem messze menőleg szebb volt. Hallottam a hangját, szeretettel teljes, szenvedélyes hangját. Nehéz elmagyaráznom, olyan, mint a villám, és mégis azt mondja, hogy veled vagyok. Továbbra is az Úrral tevékenykedtem a körülvevő kísértések ellenére. Egy nehéz és egyben győzedelmes időn mentünk át. Ezt mondtam, Uram, legyen meg a te akaratod. A 2 angyalt mindig láttam. November 6-án is velem voltak. Az angyalok iskolába menet is elkísértek, és a tanítás alatt is ott voltak. Annyira boldog voltam, hogy látni tudtam őket. Isten szolgája újra mondta, hogy fel kell készülnöm, mert az Úr a mennyet és a poklot akarja megmutatni, és meg fogok halni. Nem volt könnyű ezt elfogadni, hiszen még fiatal vagyok. Erre ő azt felelte. Ne aggódj, az Úr mindent tökéletesen eltervezett. Mert mindent, amit tesz, az tökéletes, és visszahoz téged, hogy bizonyságot tehessél a természet feletti dolgokról. És arról, hogy mi van a másik oldalon. Mert az Úr akarja, hogy mindenki megtudja azt. Erre én. Hogyan fogok meghalni? Egy autó fog engem elütni? Egy csomó gondolat futott végig az agyamon, de az Úr szólt az ő szolgáján keresztül, hogy ne aggódjak, mert minden az ő ellenőrzése alatt van.
Ezt megköszöntem az Úrnak. November 6-án egy csodaszép nap volt, amikor az iskolából hazajöttem. Ott voltak az angyalok is, amikor ebédeltem, és a házi feladatomat csináltam, sőt, akkor is, amikor Istent imádtam. Nem szóltak hozzám, csak annyit mondtak: Szent, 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 halleluja! Dicsérték és magasztalták a mennyei Atyát. A Szent Szellem is ott volt az angyalokkal. Nagyon örültem nekik. Sokan azt mondják, hogy az evangélium unalmas, de ez az ördög hazugsága azokhoz, akik az Urat nem ismerik, és hogy ne is keressék. Én is ezt mondtam régebben, de amióta az Úrral találkoztam, és a Szent Szellemmel, azóta tudom, hogy ez az ördög hazugsága. Ez a legszebb élmény itt a Földön. Beszéltem a Szent Szellemmel, de az angyalok nem szóltak hozzám. Ők Istent imádták, én meg kértem a Szent Szellemet, tedd meg nekem ezt vagy azt. És ő ott volt. Érezni és látni tudtam őt. El tudom mondani, hogy mit tett a Szent Szellem, ami alatt én imádkoztam, ebédeltem, vagy beszéltem. Érezni és látni tudtam őt. El tudom mondani, hogy mit tett a Szent Szellem, ami alatt én imádkoztam, ebédeltem, vagy beszéltem. Láttam, amint felállt, és helyet készítettem neki, mert ő mindig ott volt. Sokan nem látják, de ő mindig jelen van. Ha megnézem, hogy honnan hozott ki engem, annyira hálás vagyok a kegyelméért és a szeretetéért, amit az emberek iránt és irántam tanúsított. November 7-én, amint az iskolából jöttem, kb. 15 lépésre lehettem a házunktól, egy hangot hallottam, ami ezt mondta: készülj fel, ma meghalsz. Tudtam, hogy a Szent Szellem szólt, hisz látni tudtam, de nem akartam tudomást venni róla. Azt mondtam: Uram, ma nem akarok meghalni. De amint kimondtam, újra szólt: légy készen, mert ma meg fogsz halni. Ezúttal hangosabban szólt, és egy nagyobb hatalommal, mire én azt mondtam: tudom, Uram, hogy te vagy, de erősítsd meg az állításodat, hogy biztos legyek benne, és akkor tégy az akaratod szerint. Átadom magam, bármit mondasz is nekem, vagy kérsz tőlem. Átadom magam, annak ellenére, hogy félek, mert tudom, hogy te velem vagy, és valóságos vagy. Akkor arra kértem, hogy a szolgája, akit azelőtt is használt, legyen ott nálunk a házban, és erősítse meg ezt a kijelentést, és jelentse ki az órát is, amikor meghalok. Az Úr olyan, hogy ismeri a múltunkat, jelenünket és jövőnket, és tudta, hogy én erre fogom kérni, így hát, mire hazaértem, az Úr szolgája már ott volt előttem a házban. Amikor megérkezett a lányom, a konyhában voltunk. Amint az Úr szolgáját meglátta, köszöntötte: az Úr áldjon meg! Az Úr szolgája így válaszolt: Isten áldjon! Fel vagy-e készülve, mert ma van az a nap, amikor Isten elvisz téged, mégpedig ma délután 4 órakor. A lányom pedig elképedve állt, hogy Isten az ő kérését meghallgatta, és megerősítette a kijelentését. Amikor ezt meghallottam, ezt mondtam: Ámen. De Uram, én nem halhatok meg, mert én annyira félek. Isten szolgája akkor arra kért, hogy imádkozzunk azért, hogy elhagyjanak a félelmek az Úr nevében. Ámen, mondtam, és elkezdtünk imádkozni, és éreztem, amint minden félelem elhagyott, és örömmel teltem be. Éreztem, hogy a halál nekem nyereség, majd elkezdtem nevetni és kacagni. Mindenki engem nézett. Kacagtam, szögdécseltem és énekeltem. Apukám éppen akkor jött haza, és finomságokat hozott magával.
Mindegyikből ettem, mondván, Uram, ha nem jönnék vissza, akkor legalább mindegyiket megkóstolhattam. A lányom örvendezett, és mindegyik édességből evett. Majd azt mondta, hogy ha nem jönne vissza, akkor legalább teleette magát. Mindenki rajtam nevetett, majd megkérdezték, mitől vagy ennyire örömteljes, ahelyett, hogy szomorkodnál. Elmagyaráztam nekik, hogy meg fogom látni az Urat, és vele leszek. És mivel nem tudom, hogy visszajövök-e, ezért el akarom osztogatni mindenemet, amim van. Anyukám meglepődött, és nagy szemekkel nézett rám. A lányom kezdte elosztogatni az összes dolgait a nőtestvéreknek a gyülekezetből, és amikor megkérdeztem, hogy mi is akar ez lenni, ezt válaszolta. Ha visszajövök, akkor mindent visszaadhatnak nekem, de ha nem, akkor megtarthatnak minden dolgomat, amit adtam. El tudom képzelni, hogy milyen szomorú lehet egy anyának, ha a lányától ilyet hall. Tudom, hogy egy anya a gyermekét mennyire szereti, és sejtem, mit érezhetett akkor. De én olyan boldog voltam, hogy mindenemet szétosztottam egy feltétellel. Ha visszajövök, mindent visszakapok, ha nem, akkor megtarthatják emlékül. Az Úr azt teszi majd, amit tennie kell. És akkor elkezdtünk újra nevetni, de anyukám csak nézett, mert neki nem hagytam semmit. Nagyon határozott volt, de én, mint anya, nagyon szomorú lettem. Nem volt egyáltalán egyszerű. Kérdeztem az Urat, hogy milyen is lesz az a pillanat. Az Úr szólt a szolgájához, hogy kenjenek meg. Anyukám és Fatima Navarrete testvérnő kentek meg. Amint az olaj az egész testemen volt, úgy éreztem, mintha egy páncél borított volna be. Nem tudom megmagyarázni, hogy is voltam befedezve, de amint meg akartak érinteni, egyszerűen nem tudtak. Akkor imádkozás alatt rá akartam tenni a kezem, de nem tudtam. Valami körülvette őt, senki sem tudta őt megérinteni. Fejétől a lábáig volt befedezve, ez nem volt normális jelenség. Nem tudtam megérinteni, senki nem tudta megérinteni őt. Egy 30 centis burok fogta körül, amit nem lehetett megérinteni sem, és ez sokkolóan hatott rám. Rengeteg kézrátételes szolgálatban vettem már részt, de ilyen még nem történt velem. Elkezdtem Istennek hálát adni. Hirtelen vidámnak éreztem magam, öröm töltött be. A gyász és a fájdalom elhagyta a szívemet. Boldog lettem. Tovább folytattuk az imát, és röviddel 4 óra előtt a lányom a földre esett. Az ima alatt egyszer csak nem kaptam levegőt, nem tudtam úgy lélegezni, mint most. Has- és szívfájdalmat kaptam, és éreztem, hogy a vér bennem megáll. És akkor az egész testemben hatalmas fájdalmat éreztem, csak annyit tudtam mondani. Uram, adj erőt! Uram, adj erőt! Úgy éreztem, nem tudok lélegezni már, elhagyott minden erőm, és ahogy felnéztem, természetfeletti módon láttam a szellemi szemeimmel, ahogy a menny megnyílt. És nem 2 vagy 10, hanem millió angyal gyűlt oda, és a gyülekezés közepette a napnál 10 000-szer fényesebb fényt láttam.
Amint elesett, fel akartuk állítani, de nem tudtuk megérinteni. Ő meg nem volt képes talpra állni. Azt mondta, imádkozzatok, nincs semmi erőm, anyu, semmi erőm, és hatalmas fájdalmaim vannak. Először szívfájdalmai voltak, majd lement a fájdalom a hasába. Az Úrhoz könyörögtünk, és akkor kivette őt az életből, sose láttam előtte valakit meghalni. Bár az Urat szolgáltam, sose akartam látni, hogy hogyan hal meg valaki, de egyedül maradtam vele. Végig kellett néznem, ahogy a lányom szenved. Egyáltalán nem volt könnyű. Szörnyű volt. Az utolsó szavait nem is értettem már, majd az is abba maradt. Közelebb hajoltam hozzá, egy tükröt tartottam az arcához, hogy lássam, hogy lélegzik-e még, de nem. Csak egyszerűen ott feküdt. Egy nyögés volt, amit még kiadott, aztán betakartam őt, de kis idő múlva elkezdett kihűlni. A teste elernyett, mint ahogy ez a halottaknál történik, és akkor jéghideg lett. Amint Jézus közeledett, úgy halt el a testem. Ahogy az angyalokkal közelebb jött, úgy távolodtam a testemtől, és már nem voltam az, aki eddig. Amikor a testem a földre omlott, a ház tel is tele lett angyalokkal. Az angyalok sokasága között egy fényt láttam, ami a napnál is erősebb volt. Rettenetes volt, mintha kiszakították volna a lelkemet és a szellememet. Sírva néztem a testemet a földön, majd megkérdeztem az Urat. Mi történt? Mi történt? Meg akartam érinteni a testemet, de mintha a levegőbe nyúltam volna, tehát sírva kiabáltam. De senki nem hallotta az ott imádkozók közül. Az Úrhoz kiáltottam segítségért. A férjem, amikor hazajött, látta a lányomat a földön feküdni. Az Úr adott erőt, mert tanácstalan voltam. De tudtam, hogy ez az Úr munkája, és ezt imádkoztam. Uram, legyen meg az akaratod. A következő pillanatban egy csodálatos hangot hallottam, a mennydörgés és a szeretet hangját. Ne félj, lányom, mert én vagyok Jehova, a te Istened. Itt vagyok, hogy mindazt megmutassam neked, amit megígértem. Kelj fel, mert én vagyok Jehova, aki a jobb kezedet fogja, és azt mondja, ne félj, én megsegítelek. Akkor felálltam. Éppen a testem mellett térdeltem, mert vissza akartam menni, de nem lehetett. Amióta az ő hangját hallottam, elhagyott minden rettegés. Az angyalok szétváltak előttem, ahogy elkezdtem lépkedni a fény felé. Békességet éreztem. Ahogy felnéztem, egy magas, erős és csodaszép férfit láttam, aki ragyogott. Belenéztem az arcába, de nem tudtam látni, annyira fény lett. Csak a gyönyörű haját láttam, ami csillogott, mint az arany, és a fehér ruháját vastag aranyövvel, ami nezált. Királyok királya, uraknak ura. Aztán megláttam a lábait. Aranysarúja volt, és az is ragyogott. Ő olyan szép volt. Kinyújtotta a kezét, és én megfogtam, és a kezem nem ment át rajta, mint amikor a testembe próbáltam visszatérni. Megkérdeztem tőle, mi történt. Erre azt felelte.
Mutatom neked a poklot, hogy el tud mondani az embereknek, hogy a pokol az létezik, és hogy valóságos. Megmutatom neked a dicsőségemet is, és hogy elmond a népemnek, hogy legyenek készen, mert a királyságom igazi, és én is valóságos vagyok. Ne félj, lányom! Erre azt feleltem, hogy én csak a mennyet szeretném látni, és a poklot nem, mert hallottam, hogy ez egy szörnyű hely. De ő így folytatta. Leányom, én veled leszek, nem hagylak el azon a helyen, csak megmutatom neked, milyen is ott. Mert sokan tudják, hogy van pokol, de nem félnek tőle. Azt hiszik, hogy ez egy játék, egy vicc. Azért mutatom meg neked, mert több ember szenved ott, mint aki a királyságomba jut. És amikor ezt mondta, láttam, amint a könnyei a köntösére hullnak. Megkérdeztem tőle, miért sírsz? Azt felelte, leányom, azért sírok, mert többen vannak azok, akik ide jutnak. És szeretném, ha elmondanád az embereknek az igazságot, és hogy neked se kelljen többször ide visszatérnád. És akkor a föld megremegett, minden megrázkódott. Egy helyen ketté vált, és megpillantottam egy sötét üreget. Egy sziklán álltunk, és angyalok vettek körül. Én nem akarok oda lemenni, mondtam az Úrnak, mire ő azt felelte. Leányom, ne félj, veled vagyok. Egy szempillantás alatt már lefelé haladtunk. Megpróbáltam lenézni, de annyira sötét volt, hogy csak egy óriási kört láttam. Olyan forróság volt, hogy égett a bőröm, és millió hangot hallottam egyszerre. Rimánkodni kezdtem. Uram, mi ez? Nem akarok oda menni. Légy kegyelmes hozzám. De az Úr azt felelte, hogy ez csak az alagút a pokolhoz. Borzasztóan émeítő szak terjengett. Egy szempillantás alatt már lefelé haladtunk. Megpróbáltam lenézni, de annyira sötét volt, hogy csak egy óriási kört láttam. Olyan forróság volt, hogy égett a bőröm, és millió hangot hallottam egyszerre. Rimánkodni kezdtem. Uram, mi ez? Nem akarok oda menni. Légy kegyelmes hozzám. De az Úr azt felelte, hogy ez csak az alagút a pokolhoz. Borzasztóan émeítő szak terjengett. Könyörögtem az Úrhoz, hogy ne vigyen engem oda be. Jézus így felelt. Leányom, meg kell, hogy ismerd ezt a helyet. De miért, Uram, miért? Kérdeztem. Azért, hogy elmondhassd az embereknek az igazságot. Mert sokan elvesznek, és csak kevesen jutnak be a királyságomba. Szavai erőt öntöttek belém, és bátorságot adtak ahhoz, hogy tovább menjek. Elérkeztünk az alagút végéhez, és egy szakadékot vettem észre, ami lángba volt borulva. Leányom, szólt Jézus, vedd át tőlem ezt, és egy nagy mappát adott át, teli üres lapokkal. Majd egy ceruzát is kaptam, hogy felírhassak mindent, amit látok. Leányom, szólt Jézus, írd fel mindent, amit mutatok neked, amit látsz, hallasz és átélsz. Uram, szóltam, meg fogom tenni, de már az is sok nekem, amit jelenleg látok. Lelkeket kínoznak ott lent, és hatalmasak a lángok. Az idő múlt, és a lányom csak feküdt ott élettelenül. Uram, mi történik itt? Állandóan könnyek jöttek a szemeiből, és hiába töröltem le őket, újra könnyezett. Tükröt tettem az arca elé, hogy lássuk a lélegzését, de semmi. A pulzusa sem vert. Isten szolgája világosított fel. Az a hely, ahol most éppen van, nem a nevetés, hanem a szenvedés helye. Azt mondtam Jézusnak, bizonyságot teszek, hogy a pokol valóságos, és hogy valóban létezik, de most vigyél ki innen, kérlek. Leányom, szólt Jézus, még be sem léptünk a pokolba, és még nem mutattam semmit. Hogyan akarod hát, hogy kivigyelek-e helyről?
kérdezte Jézus. Uram, kérlek, hogy vigyél ki innen. De elkezdtünk mélyebbre szállni le a szakadékba. Kiabálni kezdtem, nem akarok oda menni. Muszáj, hogy lásd, felelte. Aztán szörnyű démonokat láttam, kisebbeket és nagyobbakat, mindenfajtát. Gyorsan rohangáztak, és volt valami a kezükben. Meg is kérdeztem az Urat, hogy miért van ez? Azt felelte, hogy azért rohannak, mert az idő rövid, hogy az emberiséget, és főleg az én népemet tönkretegyék. A kezükben pedig nyilak vannak, hogy pusztítsák az embereket. Mindegyik démonnak van valami neve, és a névnek megfelelő nyila is, amivel egy személyt tönkretesz, majd ide cipeli. Személyeket kell nekik tönkretenni, és lehozni a pokolba. Majd láttam, hogy a föld felszíne felé nyomultak, és Jézus ezt is megmagyarázta. A föld felszínére mennek, hogy az emberiséget ide levethessék. És ahogy ezt mondta, nagyon sírt az Úr. Végig könnyezett, és én is vele egy egyetemben. A lányom már 23 órája halott volt, és nem szóltam a hatóságoknak. Imádkoztam, hogy Uram, ha 24 órán belül nem tér vissza, orvost hivatok. De nem kellett megtennem, mert Angelika még a 24 óra letelte előtt életre kelt. Készen állsz arra, hogy megmutassak neked dolgokat? Kérdezte tőlem az Úr. Igen, Uram, feleltem, és akkor cellába vitt, ahol egy fiatal fiú volt, lángoktól kínosztatva. Láttam, hogy a cellák meg voltak számozva, de nem értettem a számokat, és úgy tűnt, mintha visszafelé írták volna. Egy nagy tábla is helyet kapott, és a fiú homlokán a 666-os szám volt látható. Bőréből egy rozsdásodó lemez állt ki. Sem a kukacok, sem a lángok nem tettek kárt benne. Elkezdett kiabálni. Uram, bocsáss meg, vigyél ki innen! De Jézus azt felelte neki, hogy túl késő már. Sok lehetőséget adtam neked, hogy megtérj, de nem tetted. Megkérdeztem Jézust, hogy miért van itt, és akkor hirtelen felismertem a fiút. A földi életében ismerte Isten szavát, de elhagyta az Urat, és elkezdett italozni, drogozni, és a rossz útra tért. Jézus figyelmeztette többször is, hogy ennek rossz vége lesz. Így szólt hozzám az Úr. Leányom, azért került ide, mert aki visszautasítja az igémet, annak van már bírája. A beszéd, amely megvan írva, az kárhoztatja majd őt az utolsó napon. Aztán Jézus ismét sírt. De nem úgy sírt, mint ahogyan a földön sírnak. A szívében sírt, zokogott a bensejében. Én nem az embereknek teremtettem a poklot, mondta. A poklot a sátánnak és az angyalainak teremtettem. A bűnbánat hiánya és a bűn miatt kerülnek az emberek a pokolba. Több ember vészel, mint aki a királyságomba kerül. Tovább sírt, és annyira fájt nekem őt így látni. Leányom, mondta, az életemet adtam az emberiségért, hogy ne vesszenek el, hogy ne itt végezzék. Szeretetből és irgalomból adtam az életemet, hogy megtérhessen az emberiség, és bemehessenek a királyságomba. Láttam, hogy nem tud ellenállni a fájdalomnak, annyira átérezte az emberek kínjait itt. De biztonságban kezdtem magam érezni mellette. Arra gondoltam, ha elhagynám, itt ragadnék örökre. Akkor megkérdeztem őt, hogy van-e itt valami rokonom. Éppen egy másik cellához érkeztünk, és nem tudtam volna elképzelni egy családtagot egy cellák egyikében. Akkor egy nőt láttam, aki a tűzben égett, és a kukacok ették az arcát. A démonok közben lándzsával szurkálták a testét.
így kiabált felénk: Uram, légy kegyelmes hozzám, bocsáss meg, védj ki erről a helyről, akár csak egy percre is. A pokolban az emberek az emlékeikkel vannak gyötörve leginkább, avval, amit a földön tettek. A démonok persze állandóan gúnyolodtak velük, hogy imádj és dicsérj minket, mert ez itt a te királyságod. És a lelkek sikoltoztak, mert emlékeztek rá, hogy ismerték az Urat. És mivel ismerték az Úr szavát, kétszerte nagyobb lett a büntetésük. Majd így szólt az Úr: ezeknek már nincs több lehetőségük azokkal szemben, akik még élnek a föld felszínén. Majd megkérdeztem az Urat: a nagymamám is itt lenne? Nem tudok róla, hogy ismert volna téged. Miért van ő itt, Uram? Mert nem tudott megbocsájtani, felelte az Úr. És az, aki nem tud megbocsájtani másnak, annak én sem bocsátok meg. De Uram, te megbocsájtó és könyörületes vagy. Igen, leányom, de nekik is meg kell bocsájtaniuk mindenkinek. És aki nem tud másnak megbocsájtani, ide kerül. Mondd el majd az embereknek, hogy itt a megbocsátás ideje. Különösen az én népemnek, mert sokan vannak az enyém közül, akik nem bocsátottak meg. Mondd meg, hogy szabaduljanak meg minden haragtól, keserűségtől, szívben lakozó gyűlölettől, mert eljött a megbocsátás ideje. Mert ha a halál meglep valakit, akinek nem sikerült megbocsájtani, ide kerül. Mert az életet nem lehet megvásárolni. Amikor elhagytuk azt a helyet, a dédnagymamám elkezdett kiáltozni, és Istent káromolta. A pokolban mindenki Isten nevét szídja. Ahogy tovább mentünk, rengeteg lélek volt ott kínozva. Nyújtogatták felénk a kezüket, és kérték Jézust, hogy szabadítsa meg őket. De az Úr már nem tehetett értük semmit, és akkor elkezdték átkozni őt. Jézus újra sírt, és így szólt: úgy fáj ezt látni és hallani. Én nem tudok értük semmit tenni, de azoknak, akik a földön élnek, nekik van még lehetőségük, hogy megtérjenek. Azoknak, akik nem haltak még meg, azoknak, akik még élnek, van még idejük a megtérésre. Aztán elmondta, hogy ezen a helyen sok híresség van, olyanok is, akik ismerték őt. Aztán egy lángokkal borított nőhöz vitt, aki nagyon szenvedett és kegyelemért könyörgött. Az Úr rámutatott, és elmondta, hogy az a nő, aki körül van véve a tűzzel, az a híres, fiatalon meghalt mexikói énekesnő, Selena. Amint közelebb mentünk, a nő elkezdett kiáltozni: kegyelmezz, Uram, bocsáss meg, és védj ki erről a helyről! Az Úr ránézett, és ezt mondta: túl késő, már nem lehet megtérni. Aztán rám nézett, és ezt mondta: kérve kérlek, mondd el az embereknek, hogy ne jöjjenek ide, ne hallgassál semmit. Mondd el nekik, hogy ne hallgassák és ne énekeljék a dalaimat sem. Miért mondod ezt? Kérdeztem. Mert akárhányszor éneklik vagy hallgatják a dalaimat, még jobban kínoznak engem itt. És akik hallgatják vagy éneklik a dalaimat, mind az idevezető úton vannak. Tehát mondd el nekik, hogy ez itt a valóság. Majd megint az Úrhoz kiáltott kegyelemért, mert a démonok láncsákat dobtak a testébe. Amint körülnéztem, egy tömeg hírességet és művészt láttam, akik nem hagyták abba az éneklést. Az Úr elmagyarázta, hogy azt kell, hogy műveljék, amit a földön tettek. Aztán egy csomó démont láttam, akik valamiféle tűzesőt szórtak szerteszét. Először valami esőnek látszott, de aztán észrevettem, hogy az emberek ordibálva menekülnek előle. A démonok röhögtek, és azt mondták nekik, hogy dicsérjétek és imádjatok minket, mert ez a ti királyságotok örökre és örökké.
A lángok megsokasodtak, és a kukacok is, víznek nyoma sem volt, és a démonok által szétszórt kén még jobban táplálta a lángokat és az emberek kínjait. Ez a fizetsége mindenkinek, aki nem tér meg, szólt Jézus. Akkor az Úr elvitt egy helyre, ahol egy nagyon híres személyt láttam. Azelőtt nem volt mindenről határozott véleményem. Azt hittem, hogy minden ember a mennybe kerül, azok is, akik misékre járnak. De tévedtem. Amikor II. János Pál pápa meghalt, a barátaim szerint a mennybe került. Minden tévécsatorna azt sugározta, hogy II. János Pál pápa meghalt, nyugodjon békében. És hogy most örvendezik az Úrral, angyalokkal körülvéve. És én ezt el is hittem, és hagytam becsapni magam az emberektől. Most itt volt előttem, lángoktól kínosztatva. Belenéztem az arcába, és valóban II. János Pál pápát láttam. Az Úr akkor ezt mondta: nézd, leányom, ez itt II. János Pál pápa. Ide került, mert nem bánta meg a bűneit. De miért került ide? Kérdeztem. Hiszen a templomokban prédikált. Sem parázna, sem bálványimádó, sem kapzsi vagy hazug nem jut be a mennyek országába, válaszolta Jézus. De én nem hagytam ennyiben, és ismételten rákérdeztem. Tudom, hogy így van, de miért van itt, hiszen nagy tömegek előtt prédikált. Igen, leányom, szólt Jézus, sok mindent mondott, de nem az igazságot, úgy, ahogy az van. Nem szólta az igazságot, holott ismerte azt, és a pénzt választotta az üdvösség üzenetének hirdetése helyett. Nem kínálta fel az igazságot, és nem hirdette, hogy a menny az valóságos, és a pokol is létezik. Ez miatt van itt. Néztem ezt az embert, amint egy nagy, pikkelyes kígyó a nyakára volt tekeredve, ő meg le akarta venni azt. Kértem az Urat, hogy segítsen neki, és a volt pápa is segítségét kiáltozott. Azt kérte, hogy visszamehessen a földre, hogy megbánhassa a bűneit. Az Úr vizsgálódva ránézett, és ezt mondta neki. Tudtad, nagyon is tudtad, hogy létezik ez a hely. Most már késő, semmi esélyed nincs többé. Gyere, szólt hozzám Jézus, és megmutatta a volt pápa életét. És akkor egy óriási képernyőn láttam, hogy ez az ember miséket adott hatalmas tömegeknek, és a tömegek bálványokat imádtak. Nézd, leányom, szólt Jézus, mennyi bálványimádó van ezen a helyen, de a bálványok nem mentenek meg. Én vagyok az egyedüli, aki megmenthet. Rajtam kívül senki sincsen, aki segíthet. Szeretem a bűnöst, de utálom a bűnt. Menj, és mondd el az embereknek, hogy szeretem őket, és jöjjenek én hozzám. És amint az Úr beszélt, láttam, amint ez az ember rengeteg pénzt és csekket kapott, és ezt mind megtartotta. Szóval rengeteg pénze volt, és közben egy trónon ült, és hogy nem házasodhatnak, ezt sem én találtam ki számukra. Az Úr megmutatta nekem, hogy ezek az emberek az apácákkal éltek együtt. Sok asszony volt ott, akikkel paráznaságban éltek, pedig az írás kimondja, hogy egy parázna sem megy be a mennyek országába. De te menj, és mondd el az embereknek, hogy itt az idő, hogy hozzám forduljanak. Megrettenve néztem az elém táruló képeket. Az folyik jelenleg is, amit látsz, szólt az Úr. Amit ez az ember tett, ugyanazok történnek most a hívők, a pápák és a papok között. De te menj, és mondd el az embereknek. Itt az idő, hogy hozzám forduljanak. Aztán olyan helyre vitt, ahol egy tömeg a pokol irányába menetált. Megkérdeztem, hogyan lehet az, hogy ezek az emberek a pokol irányába haladnak? Aztán egy alagutat mutatott.
Sok ember láncra volt verve, kezük, lábuk. Feketébe voltak költözve, és hatalmas terheket vittek a hátukon. Így szólt az Úr: ezek az emberek még nem ismernek engem. A bűneiket cipelik a hátukon. De te menj, és mondd el nekik, hogy a terhüket reán vessék, és én békességet adok nekik. Én vagyok az, aki minden bűnt megbocsát. Mondd meg nekik, hogy jöjjenek hozzám, mert én tárt karokkal várom őket, és mondd meg nekik azt is, hogy a pokol felé vezető úton vannak. Amint a tömeget néztem, így szóltam hozzá: Uram, az a személy az unokatestvérem, és az a fiú is, meg az a lány is. A családom bizonyos tagjai a pokol felé tartanak. Igen, felelte Jézus, a pokol felé tartanak, de menj, és mondd el ezt nekik. Mondd el nekik, hogy őrállónak választottalak ki magamnak. Őrállónak hívtalak el, ami azt jelenti, hogy az igazságot kell hirdetned, mindazt, amit mutattam neked. Ha nem mondod el nekik az üzenetet, és történik valami az emberekkel, akkor az ő vérüket rajtad kérem számon. De ha elmondod nekik, amivel megbíztalak, akkor már velem lesz dolguk. Ha nem térnek meg a bűneikből, akkor te a felelősség alól mentesülsz, és nekik saját maguknak kell elszámolniuk viselkedésükért. Rengeteg híres és fontos ember haladt ugyanabba az irányba, mint például Michael Jackson, akit mindenki ismert az egész világon, de sátánista volt. Az emberek ezt nem látták rajta, de ez az igazság. Ez az ember sátáni egyezményeket kötött. Egyezséget kötött az ördöggel, hogy hírnevet és rajongókat nyerhessen. Azok a tánclépések például, ahogyan ő táncolt, ugyanazok a tánclépések voltak, amivel a démonok haladtak, amikor áldozataikat kínozták. Visszafelé haladva és nem előre. Így táncolnak a démonok és kiabálnak közben, jól érezvén magukat az emberek rémülete miatt. Hadd mondjam el, hogy Michael Jackson a pokolban van. Láttam, amint a tűz kínoszta. Megkérdeztem az Urat, hogy miért. Nem volt könnyű látni, ahogyan kínlódik és üvöltözik ez az ember. Mindenkit behálózott az ördög, aki az ő dalait hallgatja. Figyelmeztetlek, hogy ez a sátán csapdája, hogy téged is a pokolba csalhasson. Tehát fordulj el ezektől Jézus nevében, mert Jézus meg akar szabadítani téged, hogy ne vesz el, hanem örök életed legyen. Leányom, ezen az úton vannak olyanok is, akik ismernek engem, szólt hozzám az Úr. Az hogyan lehet, hogy ismernek téged, és mégis a pokolra vezető úton vannak? Kérdeztem. Ezek azok, akik elhagyták az utaimat, szólt az Úr, és azok, akik kettős életet élnek. Lábaik és kezeik meg voltak kötözve. Habár fehér köntöst viseltek, az gyűrött volt, pecsétes és piszkos. Látod, leányom, szólt Jézus, hogy az enyéim mennyire elfordultak tőlem? És tudd meg, hogy nem ezekért jövök majd vissza. A szentekért jövök el, a fedhetetlenekért, akik készen állnak folt és szenny nélkül. Mondd meg nekik, hogy térjenek vissza a régi útra. És akkor láttam a nagybácsikámat is, akik eltértek az Úr útjaitól. Mondd el nekik, hogy várok rájuk, mondd meg a nagybácsikáidnak is, hogy vessék rám a terheiket, mert csak én adhatok nekik megnyugvást. Sokan nem fognak hinni neked, de én tanúskodni fogok melletted, és mindig melletted leszek. Leányom, menj és hirdesd az igazságot, én veled vagyok. És azt is megmutatom neked, hogyan érkeznek meg az emberek az út végén. Akkor egy alagúthoz érkeztünk, ahol az emberek sokasága esett a mélybe. Nem ezrekről volt szó, hanem megszámlálhatatlan sok emberről, annyian voltak, mint homok a tengerben. Pillanatok alatt estek le, mint ahogy a homok pereg az ujjak között. Sebesen zuhantak le a lelkek a mélybe, és az Úr sírt, és így szólt. Így vesznek el az emberek, így vesznek el a lelkek. Annyira fáj nekem látni, hogy hogyan vészel az emberiség.
Majd egy olyan helyet mutatott, ahol a démonok találkoznak. Találkoznak a démonok? Kérdeztem. Igen, leányom, titkos találkákat szerveznek, hogy kiterveljék, mit tegyenek az emberekkel. És Jézus elvitt egy cellához, ahol egy faasztalt láttam, körbe székekkel. Leányom, szólt az Úr, most forrálják ki a terveiket, hogy kimennek és szétrombolják a pásztorokat, evangélistákat és misszionáriusokat nyilaikkal, családtagjaikkal egyetemben. Rengeteg nyiluk van ehhez. A démonok kacagtak, kiröhögvén az embereket, mondván, gyertek, tegyük tönkre őket, és hozzuk ide mindet. De te mondd meg nekik, leányom, hogy velük vagyok. Ne hagyjanak ajtót nyitva, és ne adjanak helyet a sátánnak, mert az körbejár, mint egy ordító oroszlán, keresvén azt, akit elnyeljen. De ő nem oroszlán, mert oroszlán csak egy van, Júda oroszlánja, a názáreti Jézus Krisztus. A démonok főleg a pásztorokat akarják elkapni, és a családtagjaikat. Miért? Kérdeztem. Mert a pásztorok sok ezer emberért felelősek azokért, akiket pásztorolnak. A démonok rá akarják venni ezeket a bárányokat, hogy térjenek vissza a világba, hogy elkaphassák és lehozhassák őket ide a pokolba. De te menj és mondd el a pásztoroknak, hogy az igazságot prédikálják, és nem mást. Azt prédikálják, amit naponta adok nekik, és soha ne tartsák vissza az igémet. Majd elhagytuk azt a helyet, és így szólt az Úr. Valamit meg szeretnék mutatni neked. Gyerekek is vannak ezen a helyen. De miért vannak itt gyerekek? Kérdeztem megriadva. Hiszen az igét kimondja. Engedjétek hozzám a gyerekeket, hiszen ilyeneké a mennyek országa. Így felelt. Igen, leányom, ez igaz, de a gyerekeknek is hozzám kell, hogy jöjjenek, mert nem taszítom azt el, aki hozzám jön. Majd megmutatott egy 8 éves kisfiút. A fiú lángokban állt, és kiabált az Úrhoz. Uram, kegyelmezz, és vigyél ki erről a helyről, nem akarok itt maradni többet. Kiabált és sírt. A démonok mesefilm figurák képében mentek oda hozzá, a Pokémon és Dragon Ball Z szereplői képében. És akkor az Úr megmutatta nekem a kisfiú életét egy képernyőn, amint egész nap a tévét nézte. Ezek a rajzfilmek, mozifilmek és szappanoperák mind a sátán eszközei, hogy az embereket rombolják. Láttam, amint ez a kisfiú fellázadt a szülei ellen, és szófogadatlan lett. Amikor beszélni akartak vele, a földre dobott mindent, és elrohant. Majd egy autó alá került, és meghalt. Azóta van itt. Láttam ezt a kisfiút, amint gyötrődött. Menj, leányom, szólt hozzám Jézus, és mondd meg a szülőknek, hogy úgy neveljék a gyermekeiket, amint az én igémben áll. Isten szava igaz. Isten igéje azt mondja, hogy a gyereket vesszővel fenyítsd, de nem állandóan, hanem akkor, amikor engedetlen a szüleivel szemben. Aztán egy szomorú, fájdalmas dolgot mondott az Úr. Leányom, sok gyermeke rajzfilmek miatt került a helyre, és a lázadás miatt. De miért a rajzfilmek a hibásak? Kérdeztem. És akkor az Úr elmagyarázta, hogy a démonok lázadást, engedetlenséget, elkeseredettséget és gyűlöletet visznek át a gyerekre. Ezzel utat nyitva a többi démonnak, akik aztán megakadályozzák minden jó kifejlődését a gyerekben, és azok inkább a rosszra lesznek hajlamosak. Amit a tévében látnak, az cselekszik a valóságban is. A pokol tehát létezik, és a gyerekeknek is el kell dönteniük, kit követnek, amikor azt már meg tudják érteni. Ha már ismerik a menny és a pokol fogalmát, dönteniük kell, melyiket választják. Még sokkal többet lehetne mondani a pokolról, de most megosztom veletek, amit a mennyben láttam. Jézus ezt mondta, leányom, most megmutatom neked, amit szent embereim számára készítettem. Ekkor elhagytuk azt a helyet, egy alagúton keresztül, majd hirtelen egy helyre értünk, ahol nagy fény volt. Már nem láttam a sötétséget, gyötrelmet és lángokat. Jézus így szólt, leányom, megmutatom neked a dicsőségemet. Majd elkezdtünk emelkedni a menny felé. Hamarosan megérkeztünk egy ajtóhoz, ahol hatalmas aranybetűkkel volt kiírva.
üdvözlünk a mennyek országában. Majd Jézus így szólt, leányom, lépj be, mert én vagyok az ajtó, ha valaki én rajtam megy be, megtartatik, és bejár és kijár majd, és legelőtt talál. Miután az Úr ezeket a szavakat mondta, az ajtó kinyílt, és bementünk. Láttam angyalok seregeit, hogy dicsőítik, tisztelik, és áldják a mi mennyei atyánkat. Ahogy tovább mentünk, odaértünk egy asztalhoz, amelynek láttam az elejét, de a végét nem. Láttam egy nagy trónt, és egy kisebb trónt, és körülöttük több ezer széket. A székek mellett ruhák voltak és koronák. Az Úr azt mondta nekem, leányom, a korona, melyet ott látsz, az az életnek koronája. Jézus ezt mondta, nézd leányom, ez az, amit készítettem a népem számára. Láttam, hogy az asztal fehér terítővel volt befedve, aranyszegéllyel. Tányérok voltak rajta, és aranyserlegek, gyümölcsök. Minden fel volt tálalva, annyira gyönyörű volt. Egy nagyon nagy edény állt az asztal közepén, amiben a bor volt a vacsorához. Jézus így szólt, leányom, minden készen áll a mennyasszony fogadására. Aztán elmentünk egy másik helyre, ahol sok embert láttam egy kertben. Voltak köztük ismert emberek a Bibliából, de nem idősek, hanem fiatalok. Ott volt egy fiatalember egy nagy kendővel a kezében, táncolt és pörgött, és dicsérte az Urat. Jézus mondta, lányom, az a fiatalember, akit ott látsz, az én szolgám Dávid. Dávid dicsérte az atyát. Hirtelen egy fiatal férfi haladt el, és Jézus azt mondta, leányom, ő Józsua, ő Mózes, ez a másik fiatalember ott Ábrahám. Jézus nevükön hívta őket. Mindannyiukon ugyanaz az arckifejezés volt. Jézus azt mondta, leányom, a nő, akit ott látsz, az én szolgám Mária Magdolna. Ő meg a szolgám Sára. Aztán így szólt, leányom, ő pedig Mária. Az a Mária, aki szülte Jézus Krisztust, vagyis engem. Nem tudja, mik történnek a földön. Menj el, és mondd el az emberiségnek, mondd el a bálványimádóknak, hogy a pokol valóságos, és a bálványimádók nem öröklik az én országomat. Menj, és mondd el nekik, hogy ha megtérnek, és bűnbánatot tartanak, akkor beléphetnek az én mennyei királyságomba. Menj, mondd meg nekik, hogy szeretem őket, és mondd el nekik, hogy Máriának nincs tudomása semmiről, ami a földön történik. Az egyetlen, akit magasztalniuk kell, az én vagyok, mert sem Mária, sem Szent Gergely, sem más szent nem kínál megváltást. Én vagyok az egyetlen, aki megmenthet, és rajtam kívül senki nem ment meg. Megismételte 3-szor, hogy senki sem tud megmenteni, csak ő. Be van csapva az emberiség, a szentek és Mária imádata által, egy feltételezett szentben hisznek, aki nem szent, hanem egy démon, emberi kezek által készített bálvány. Ám az Úr nekik a legjobbat akarja adni. Azt akarja, hogy bemenjenek a mennyek országába, hogy bűnbánatot tartsanak, és elhagyják a bálványimádást. A bálványimádás nem fog megmenteni senkit. A názáreti Jézus Krisztus az, aki megment, aki életét adta érted, és az egész emberiségért. Láttam, ahogy Mária imádja az Urat, és láttam nőket, nagyon szép, hosszú hajjal. Azt mondtam, Uram, milyen szépen viselik a hajukat. Erre azt mondta, leányom, a haj, amit látsz, az a fátyol, amit a nőknek adtam. Hozzátette, leányom, menj, és mondd el a nőknek, hogy vigyázzanak a fátyolra, amit adtam nekik. Aztán azt mondta, van valami nagyon fontos, amit meg szeretnék mutatni neked. Elnéztem a távolba, és láttam egy ragyogó várost, ami aranyból volt. Azt mondtam, Uram, mi ez? Szeretnék elmenni oda. Ő így válaszolt, leányom, megmutatom, mi van ott. Amit látsz, a mennyei otthonok, a mennyei paloták, amelyek készen állnak népem számára. Elindultunk, amíg el nem érkeztünk egy aranyhídig. Ahogy átmentünk rajta, utcákhoz jutottunk el, amelyek színtiszta aranyból készültek.
Minden annyira szép, olyan fényes volt, mint a csillogó üveg, természetfeletti, megmagyarázhatatlan módon. Mennyei palotákat láttunk, és amint azokat angyalok ezrei építik. Néhányan az angyalok közül nagyon gyorsan építkeztek, mások lassabban, és voltak olyanok, akik nem építkeztek. Kérdeztem az Urat, miért van, hogy néhány angyal építkezése gyorsan halad, míg másoké lassabban, és néhányan közülük leálltak az építkezéssel. Az Úr elmagyarázta, leányom, ez ugyanaz a tempó, ahogyan az én népem dolgozik a földön. Az angyalok aszerint dolgoznak, mint ahogy gyermekeim munkálkodnak a földön. Népem már nemigen hirdeti az evangéliumot. Az én népem nem ütőképes. Már nem mennek az utcákra szórólapot osztani az igazságról, mert szégyellik azt. De menj, és mondd meg az embereknek, hogy térjenek vissza a régi utakra. Azok az angyalok, akik nem csinálnak semmit, azokhoz az emberekhez tartoznak, akik elhagyták utamat. Lányom, menj, és mondd el a népemnek, hogy térjenek vissza a régi utakra. És ahogy ezt mondta, elkezdett sírni. Ekkor hallottam az embereket énekelni, így megkértem őt. Uram, szeretném, ha elvinnél oda, ahol ezek az emberek énekelnek. Jézus figyelte arcomat, azt meg tudtam mondani, hogy figyeli, ám arcát nem láttam, csak arca mozgását. Míg könnyei lefolytak ruháján, megkérdeztem tőle, miért sír. Ő azonban nem válaszolt. Később megérkeztünk ebbe a gyönyörű kertbe. Ott a mennyei házikok között imbolygó virágokat láttam. Ez lehetett az ének, amit hallottam. Az Úr odamutatott, és ezt mondta. Leányom, nézd, ők dicsérnek engem, ők imádnak engem. De az én népem már nem teszi ezt. Az én népem már nem dicsőít, nem imád engem, már nem keresnek engem, mint korábban. Ezért mondtam ezt neked, lányom, hogy menj, és mondd meg népemnek, hogy keressenek engem, mert én azokért megyek, akik arra törekszenek, hogy engem szellemben és igazságban megtaláljanak, egy népért jövök, amely készen áll, azokért, akik szentek. És könnyezve mondta, jövök. Akkor értettem meg, hogy miért folyt a könnye, mert ő eljön, de nem azokért, akik félszívűek. Azokért jön vissza, akik őt szellemben és igazságban keresik. Ekkor az Úr azt mondta, hogy vissza kell térnem a földre. Azt mondtam, Uram, nem akarok visszamenni a földre. Miért mennék vissza? Veled akarok maradni. Ide hoztál, nem megyek sehova, mert én veled szeretnék maradni. Jézus azt felelte, leányom, szükség van rá, hogy visszatérj a földre, és tanúskodj arról, hogy az én dicsőségem valóságos, és hogy amit láttál valós, hogy az emberiség eljöjjön hozzám. Bűnbánatot tartson, és ne vesszen el. Könnyezve estem a lábai elé, és láttam a sebeket a lábán. Azt kérdeztem, Uram, mitől vannak ezek a sebek itt? Így válaszolt, leányom, ez a seb arról a napról van, amikor életemet adtam az emberiségért. A kezén lévő sebeket is megmutatta, és én megkérdeztem, Uram, miért vannak még meg ezek a sebek? Azt felelte, leányom, ez egy seb, ami megmaradt. Megkérdeztem, elmúlik-e majd, és ő így válaszolt, leányom, ez akkor tűnik el, mikor az összes szent újra egyesül itt. De most vissza kell, hogy vigyelek a földre, a családod és a nemzetek várnak rád. Megpróbáltam ellenkezni, de rámutatott a földre, és ezt mondta. Nézd, azok az emberek, akiket ott látsz, a rokonaid. Vissza kell térned a testedbe, ami ott vár rád. Itt az ideje, hogy elhagyd ezt a helyet. Aztán elvitt egy gyönyörű, kristálytiszta folyó mellé, és azt mondta. Leányom, lépj be a folyóba, és merülj alá. Mielőtt beléptem abba a kristályosan tiszta élő vízbe, leírhatatlan örömet tapasztaltam. És miután alámerültem és kijöttem, teljesen fel voltam töltekezve. Azt hittem, nem kell hazamennem, de az Úr azt mondta nekem, leányom, most vissza kell térned a földre.
De most előbb mutatok neked valamit. Megmutatom neked, amint eljövök a földre az én szent népemért. Megmutatom neked, milyen lesz az elragadtatás napja. Bementünk egy helyre, ahol volt egy hatalmas képernyő, embereket láttam benne. Az egész világot meg tudtam figyelni. Aztán hirtelen hatalmas tömegek tűntek el. Terhes asszonyok vesztették el magzataikat, és mint az őrültek úgy sikoltoztak. Mindenfelé gyermekek tűntek el. Emberek sikoltozva futkostak ide-oda, mondván: ez nem lehet igaz, ez nem lehet igaz. Mi történik itt? Láttam azokat, akik ismerték az Urat, de hátra maradtak. Azt mondták, Krisztus jött el, megtörtént az elragadtatás. Kiáltoztak, és meg akarták ölni magukat, de nem tudták. Az Úr azt mondta: leányom, azokban a napokban a halál menekülni fog. Lányom, azokban az időkben a Szent Szellem már nem lesz a földön. Voltak balesetek, de nem láttam egy halott szemét sem. Minden sérült ember életben volt. Az elragadtatás után több ezer embert láttam ide-oda rohanni. Azt mondta nékem: leányom, nézd, mindezek így fognak megtörténni. Aztán láttam embereket futkosni egyik helyről a másikra, s kiáltozva: Krisztus jött, Krisztus jött! Így könyörögtek: Uram, bocsáss meg nekem, vigyél magaddal! Ám az Úr ezt mondta szomorúan: ekkor már túl késő lesz. Most van itt az idő a megtérésre. Lányom, menj, mondd meg az emberiségnek, hogy most keressenek engem, mert utána nem lesz rá több lehetőség. Leányom, azok számára, akik hátra maradnak, már túl késő lesz. Mikor Jézus nézte, hogy az emberek hátra maradnak, ismét könnyezett, és ezt mondta: leányom, elmegyek a földre, mint az igén mondja, mert maga az Úr riadóval, arkangyal szózatával és isteni harsonával leszáll az égből, és feltámadnak először, akik meghaltak voltak Krisztusban, azután mi, akik élünk, akik megmaradunk, elragadtatunk azokkal együtt a felhőkön, az Úr elébe a levegőbe, és ekképpen mindenkor az Úrral leszünk. Ám nem mindenki megy el az Úrral, hanem csak azok, akik az ő akaratát teszik és szent életet élnek. Az Úr ezt mondta: kövessétek mindenki irányában a békességet és a szentséget, amely nélkül senki sem látja meg az Urat. Arról a napról és óráról pedig senki sem tud, az ég angyalai sem, hanem csak az én atyám egyedül. A képernyőn láttam, amint az emberek körbefutkároznak. Magazinokban és tévéhírekben hirdették, hogy Krisztus eljött. Ekkor a képernyő bezárult, és Jézus befejezésképp ezt mondta: én csak a tiszta és szent emberekért megyek el. Ez volt minden, amit megmutatott nekem. Ezután visszahozott a földre. Amikor a lányom magához tért, ott vártunk rá, és amint a földön feküdt, csak nyögött egyet. Ekkor megköszöntem az Úrnak, hogy a lányom visszatért, és mindannyian hálákat adtunk. Hamarosan elkezdett lélegezni, lassan, apránként. Körülbelül 5 óra múlva tudta kinyitni a szemét, és beszélni tudott. Eleinte alig lehetett érteni, és nemigen volt érthető, amit mondott. Ereje sem volt. Az ablakokat befettük, mert a szemeit bántotta a fény. Mivel kíváncsiak voltunk, mindannyian szerettük volna hallani, mit látott. De csak keveset tudott elmondani, annyira gyenge volt. 2 hétbe telt, mire meg tudta osztani teljes vallomását. Ezek után démonok jöttek őt kínozni. Tisztán látta őket, megpróbáltak elrejtőzni az árnyékban. Visszajövetele után 3 nappal már itt voltak, mikor még nem tudott igazán beszélni. Megkérdezte tőlük, hogy mit akarnak, és ők így válaszoltak: azért jöttünk, hogy egyességet kössünk veled. Hallgatnod kell. Ne mondj el semmit abból, amit odalent láttál, mert ha beszélsz, megölünk. Úgy írta le a démonokat, mint csúnya, nagy és kövér lényeket. Azt mondta, nem volt szó, ami leírhatná borzalmas kinézetüket. Megdorgálta őket, de nem mentek el. Sőt, ráugrottak, és megpróbálták megfojtani. A lányom szeretett volna ellenállni, megfedvén őket, de nem volt hozzá elég ereje. Ne mondj el semmit abból, amit odalent láttál, mert ha beszélsz, megölünk. Úgy írta le a démonokat, mint csúnya, nagy és kövér lényeket.
Azt mondta, nem volt szó, ami leírhatná borzalmas kinézetüket. Egy alkalommal, amikor megdorgálta őket, hatalmas fény jelent meg, attól elmenekültek. Az Úr maga jelent meg. Nem volt könnyű, amin a lányom keresztül ment. Egy fontos üzenetet kapott az egész emberiség számára, hogy Istent keressék. Sajnos az emberek azt hiszik, minden rendben van, mindent megtehetnek, mindent szabad. Fiatalok kábítószerbe, alkoholba merülve azt gondolják, hogy minden rendben van, mindent megtehetnek, ám ez nem így van. Az egyik legmélyebb benyomást a pokolban lévő sok-sok híresség sztár keltette a lányomban, beleértve a táncosokat is, sőt még II. János Pál pápát is. Itt az ideje, hogy keressétek az Urat, bűnbánatot tartsatok, és megalázzátok magatokat előtte. Isten igéje igaz, amikor azt mondja, az ég és föld elmúlnak, de az én beszédeim nem múlnak el. Az Úr igéje beteljesül, mikor eljön az ideje. Az Úr egy alagutat is mutatott a lányomnak, ahol az emberek a pokol felé mentek. Sokan már a pokolban voltak. Ez mind valóság, ám ez sokszor még az Úr emberei sem hiszik el. Sokan egyszerűen nem hisznek. A fő üzenet az volt, hogy keressük az Urat, de ne csak szánkkal, hanem szívünk legmélyéből, mert az Úr eljövetele nagyon közel van. Jézus ezt mondta, én már nem az ajtó előtt állok, már átléptem az ajtón. Eljövök hamar. Sokan a halálba szeretnének majd menekülni, amint megvan írva. Azokban a napokban keresik az emberek a halált, de nem találják meg azt, és kívánnának meghalni, de a halál elmegy előlük. A tévécsatornák és újságok is ontották magukból a rendkívüli híreket, ezrek és ezrek tűntek el. Sokan ismerték az Urat, és ennek ellenére mégis itt maradtak. Bolond szüzekként hátra maradtak, pedig ismerték Jézust, és sírva rohantak, meg akarván ölni magukat, de nem tudták. A mennyben pedig ezt mondta az Úr. El fogok jönni a népemért, jönni fogok, hogy elvigyem az én szent népemet, az én egyházamat. Ne azt mondd a népemnek, hogy hamar jövök, hanem hogy azonnal jövök. Mondd el nekik, hogy azonnal jövök, és csak a szentek, csak a tiszták fognak meglátni engem. És ne maradj csendben. Hirdesd állandóan, amit mondtam és mutattam neked.